Hoppá. Sziasztok, én Dani vagyok, és ez itt a Survival sorozat első része. Itt van velünk Gabi. Dani, találtam. Itt van velünk Gabi. Sziasztok. Ja, De ne ugrálj már. nem is ugrálok. Nem te. Ezt hittem minden. Nem is Ja, ugrálok. ti. Ó, Dani, találtam sokkosat, de nagyon. Örülj neki. Ezzel én megugrál. Találtam 9-asat. Na, én már befejeztem a bányászást. Én király vagyok bányászásban. Jó, mert nem talált semmit. Nem azért. Fest ugrál össze-vissza azon. Mivel akarok törni. Ez a kör. Nekem nem. Csak sem ugrál. Átmegy ott te bányádba. Minek jöttél is át? Futok is, neki mentem a falnak. Ja, ott adod, neki futottál a falnak, te. Jó hazugságot is kitaláltál volna. Nem hazugság. De nem. Persze csak futottál és egybe belerekesztettél a falba. Én már itt vagyok az ajtóknál. Most már nem ugrál? Nem tudom. De. Teszek most már ide fákját. Meg sötét van. Már megint befolyt a víz. Jó, az a bányarészt is elzárhatjuk. Még se jövünk többet. Miért nem zárom el? Nem így lehet, hogy fogom. Melyik oldalra is kell menjek? Erre vagy a másikra? Nagyon szép lett ez a bánya, te. Telje van szépen. Itt van gyémántkardom. Honnan? Találtam gyémántot. Nem igaz. Hogy tud hazudni? De hé, tehát magától egy ilyen kis kőkuckát. Kuckát. Nekem van 9-asa. Kiéget ötve. Nagyon nem bányászott ki. Mi? Nagyon nem bányászott És ki. azt mondod, hogy ki bányásztam, de én is kibányáztam. Milyen hosszú az a bánya, ember? Örülj neki. Már egy fél óra. Már bányáztam a tiédet. Miért? Miért? Már megfölte végigfele. Gabi. Csak belenézek. Nem. Ott az a jó lépcső. Áó. Menjél ki. Hova ki? A bányámból. Csak menj, nem szedek ki semmit, és kiszom, hogy a lányok sem. Még azt mondja, hogy ő nem talált semmit. Azt akkor minek vannak azok a lyukak ott? Mondjuk azért, mert véletlenül törtem ki. Persze. Tényleg? Mi van követettem? Nincs nálam az. Most 9-os, ami nálam ott eddig is. Takarodjak ki a bányám. Miért gyorsan tettél ilyen sok fákját? Hát mert úgy lássuk. Az annyiben nincs alig van. Na jó, kevés volt, egy sor volt köztünk, ember. Itt is volt egy sor. Itt egy ablak. Szavasz. Ott egy ablak. És meg be. Én tudok csinálni vaskardot. Én is van 9 kisütetlen, most még nem tudok, de kisütöm, és akkor tudok fogok. Pufu. Így is már. Kisütöm, beletszem a 9 vasat, és akkor kell nekem egy. Vannak a szenyeim. Nincsenek szénem, nincs szénem. Akkor veszem a 64 felmet, akkor beleteszem. Ide, jó, beleteszek 28-at. Hát nincs csak kiégetem. Beteszem magamhoz a kaját, amikor nem is akarom. Wow. Ez, kipakolom. Na, annyi sok cucc van. De ne azt tedd be te. De nekem más jössz be, nem is azt, amit én akarok rá. Más nyomnád már. Ma megint a húst teszi oda. Csak már megint. Nekem meg hiszed egy fát, mikor be akarom tenni. Még bölcsöt csinálsz.
craftingolok. Ez mi kell? Csinálok egy nyilat, vagyis egy nyilat. Milyen beledök egyet a minek a lyukába. Mi a tüzet csinálok, ember? A flintet pakolt bele, hülye. Belelövök egyet a seggelődön, azt lefekszel. Majd magadnak ottan. Megcsaplok. Két! Bezárom magam előtt az ajtót. Hón? Itt a szobádba. Igen, bezárt. Utána megyek én akkor is, ha bezárod. Be akartad zárni, előttem az ajtót, te manyica. Mondtam, hogy van nyilam. Kinyírlak. Takarodj. Nem lövök bele egy többet, ha te se ütsz meg. De akkor ne, hogy hívják. Jó. Először te kezdted. Nem téged üttelek. De Nem lehet, hogy a falba állítottam odani fel, ez oldalni a másik oldalra. Belelőttem kettőt a falba. Ember, mekkora ez. Tehát hány hogy gyerkod van? Mosod. Kell három vas. kettő. Kell Nekem három van vas. lépcső. Kell három vas. Tedd be a chestembe. Minek a te csesztetben van 11 vasam, abból mit tudok csinálni, megnézem, és akkor már teszem, csinálok magamnak egy vaskardot és egy ilyet is, ami marad adom neked. Maradt A6-osod, az nem adok neked. Na persze. Miért kell neked olyan sok? Nem elég 4. Nem. Hát akkor nem is adom oda, jó lesz? Jó van. Én is adok valamit, ami kell, hogy hívják, hogy... Odaadtam. Jó van. Plusz 21 fát is adok meg, ez nekem nem kell. Tikbakker nem akar széttörni. Megy már, nem akad az hány perc? 7. Báteli, 5 óra. Az? Még legyen az 1 perces ez a videó. Még legyen ez, hogy legalább 14 perces és utána ez. Úgy gondoltam én is. De itt megnőtt ez. Fú te. Milyen kanyarokat vettem itten. Most beveszek egy kanyart, nem is ide másik oldal. Te már a bányádban vagy? Ha már régen, nem bányászok. És nem bányászom, nem bányászok. Csak ütöm ki fel a köveket. Na mit ugrálsz? Nekem is ugrálni. Az agyag mire jó? Az nem. Melyik agyag? Az gránit. Jó. Milyen dia? Mi? Milyen dia? Semmit, ilyen kis semmit, csak tiszta már gránit. Meg mi a fene itt? Nem tettem ide. Már megint én! Megint tanáltál. Jó, nem tehetek róla, egy azt találom. És ott is ugyanúgy. Ki akarnám kerülni, hogy elmegyek mellette, hogy nem tedem ki, és mégis ott van már mindig. Nem kapjuk ki. Nem azt mondom, hogy szedem ki fel. Hát. Megyek tovább fel. Ha kelsz én, akkor ide gyere. Nem is tudok bányászni. Miért? Ha nem hogy ugrál. Még mindig ugrálsz. Neked? Nekem most nem, az előbb ugrált. Egy kicsit. Most meg a követ. De most meg nem akarta széttörni a követ. Csúj. Ottig vas! Dik. Még észre se vettem. Jó, itt majd ha vas kell, akkor gyere ide. Hát de ne ugrálj már, mert Hogy is állj, ide kiszedem. széttörlek. Kiszedem és odaadom. Adok neked is.
Most már kezdek ideges lenni. Menjen meg, pozarok az idegedre. Hm? Semmi. No. No. Úr meg. Utálom azt a rosszat futóhomokat, megint kaptam egy szintet. Az nem futóhomok. Most meg már nekem ugrál! Nekem. Megy össze-vissza. Ide-oda pattog. Nekem most nem. És hát persze, mert te átvettem én tőled. Te cigány. Cigány. Áj! Mi? Mire kiütök egyet, ki elrúgnék. Oda teszed. Neked ugrál most? Most nem. Ne. Akkor nekem fog. Ez a csákányom. Eltörik inkább a csákányom, mint hogy ugráljon. Nem ugrál, mint hogy követtől jön, inkább eltörik. Ja, bocsánat, tényleg az. 11 perc. Az jó. De az én bajomban, akkor te se bújjál, bocsi, én nem bújhatok be a tédbe. Hát ugye... Mi? Az a menki. Zöld homokony, mi a fene. Nos. Te mit csinálsz? Esni. De egy autor. De mit mondtak, meddig maradhat? Egy kicsit. Hát ez nem egy kicsi. Nekem van lépcső. Ja, úgy teszed. Megint találtam vasat. Te nem találtál róla semmit? Tehát akkor a szerencsétlen ember, hogy a szerencsére világon senkinek nincsen. Én csak egy vasat találtam, de hogy is egyet. Káp ki. Káp ki. Ja. Nem érdekel, még egy FNAF-os videót leforgatunk, ugye? Oké. De 2 flint és 10 vas. Na megyek haza. Csút! Most még hazamegyek, 5 kilométerre vagyok biztos. Még oda se értem, hogy már egyenes részre mennek, mert mindig megyek össze-vissza, de... Te... Nagy bedakozom. Nyitani milyen szép kis helyen, muszáj van még. Ja, hogy így nézed négy? Olyan, mint a gyémántónak. Nekem úgy tetszik, ha oldalról nézem. Jó, és tehát nagyon na, tudjál, most melyik részére is kell menni. Erre vagy erre? Na most? Mondjuk itt lefele megyek, nem felfele, de... Jaj, itt volt a víz. Dani, megyek közben az egyikben, nem tudom, hogy míg menjek, utána bemegyek abba, utána másik is sem, oda se tudom, hogy hova kell menjek. A másik oldalra kell menjek. Jaj, ez a görbeség ember. Menj vissza. Mi ott vagyok, Dani? Örülj neki. Te hon vagy? Én a bányámba. Hányóra? 13-nál van. És 5 óra 21 perc. Na, nem, szerintem ugyanannyi. 14 perc. Köszönöm. Ahogy láttátok, iratkozzatok fel. És ha tetszett, Pakoljak bele mindent. és ha tetszett, akkor lájkoljátok. Sziasztok! Megvetettük. Hm? Megvetettük? Nem. Már is meg.